Pál apostol írja az Efézus beliekhez írt levél 5. fejezet 9. versében a következőket. Ez lenne az alapigénk, amihez többször szeretném, hogyha vissza is térnénk. Zárójelbe van téve ez a vers, de én úgy gondolom, hogy ez bizonyos mértékig fontos, és a régi írásjelek között nem szerepelt a zárójel, nem tudom miért van így, de olvassuk el. Mert a világosságnak gyümölcse minden jóságban és igazságban és valóságban van. Azon gondolkoztam el, hogy vajon mi is a valóság. Volt egy szombatiskolánk, ahol 2.5 évvel ezelőtt, ahol különösen föltűntek az idézett igékből egy-egy szó, egy-egy gondolatrész, és úgy elgondolkoztam azon, hogy hogy is van ez. Például imádságban álhatatosak legyetek, vigyázván abban hálaadással. Hogy lehet például imádságban vigyázni? Miért kell ott vigyázni? Történhet-e ott valamilyen baj? Vagy hatalmasan megelősödjetek az ő lelke által. Eszembe jutott akkor Dávidnak a története, aki a Siklágot, amikor fölégették és visszamentek, kifosztva találták, mindenkit elvittek, és akkor Dávid ellen fordult az egész nép, és megszerették volna kövezni a katonái Dávidot. És az van leírva a Bibliába, hogy Dávid megerősítette magát az Úrban. Ha egy ember ilyen folyamaton keresztül tud menni, és meg tudja erősíteni magát úgy, hogy vezetője lesz újból saját népének, mit jelent az, hogy hatalmasan megerősödni, hogy a Biblia beszél erről? Vagy lehetne tovább folytatni, hogy volt egy ilyen kérdés is, hogy milyen szerepe van ima életünknek. Imádság és élet. Összetartozik ilyen szorosan ez a két fogalom? Igen, összetartozik. Nincs imádság, nincs élet. És vajon az alapigében akkor melyik lehet az a szó, amit most szeretnék nagyító alá tenni? Ez a valóság lenne az, ahogy az előbb is mondtam. Miért fontos a kitisztázása ennek a dolognak? Ha valamelyik hiányzik a három közül, akkor már nincs gyümölcse ennek a folyamatnak. Akkor nem lesz egész és kerek. Nem tudjuk akkor eldönteni, hogy mi legyen kedves az Úrnak. Sőt, akkor ez a kérdés talán nem is érdekel bennünket, hogy mi legyen kedves az Úrnak. A tanulmányunkból volt egy idézet a Krisztushoz vezető lépések című könyvből, és a következőket olvashattuk. Igaz, hogy Krisztus újjáteremtő ereje nélkül is élhetünk külsőleg kifogástalan életet. Befolyásra tekintélyre való törekvés, a vágy arra, hogy mások megbecsüljenek, arra bírhat bennünket, hogy helyes életmódot folytassunk. Önbecsülésünk visszatarthat a bűn látszatától is. Az önző szív cselekedhet jót. Miképpen állapítsuk meg tehát, hogy kinek az oldalán állunk? Kié a szívünk? Kivel foglalkoznak gondolataink? Kiről és miről beszélünk legszívesebben? Kire irányulnak leghőbb érzéseink, és kiért használjuk fel legjobb erőinket? Ha Krisztuséi vagyunk, gondolataink felé irányulnak. Ővé legédesebb érzelmünk. Mindenünket, amik vagyunk és amik van, neki szenteljük. Őhozzá kívánunk hasonlítani, óhajtjuk lelkének leheletét, vágyunk akaratát teljesíteni és neki tetsző életet élni. Akik Krisztus Jézusban új teremtmények, a lélek gyümölcseit termik. Szeretetet, örömet, békességet, türelmet, barátságot, jóságot, hitet, kedvességet és mértékletességet. Azon gondolkoztam, hogy mennyire igaz a mi érzékelésünk, mennyire igaz, amit gondolunk,
és ezt szeretném kifejteni bővebben. Bibliai példák is vannak erre, hogy Saul például, amikor ott volt az Endori asszonynál, akkor mit látott? Sault látta. A leírásokból azt deríthetjük ki, meg amit az ilyen spiritista tevékenységekből láthatunk, hogy nem igazi ez a dolog, csak úgy néz ki, mintha az lenne. És tudta Saul is, hogy nem Sámuel az, aki megjelent, de mégis úgy beszélt vele, mintha ő lenne az, mintha ott lenne valóságban, és választ várt bizonyos kérdésekre. Amikor Elizeust el akarták fogni a szíriai seregek, akkor megint azt mondta, hogy nem én vagyok az, akit ti kerestek, pedig ő volt. Azért, mert nem úgy látták őt, mint ahogyan Isten látta volna. Nem látták azt a formáját és azt az oldalát, hogy ő szereti az ellenségeit is, és szeretné megvendégelni őket. És ennek az eredménye az lett, hogy később a szíriai seregek nem támadták meg a zsidókat. De vannak olyan dolgok is, amik valóságosak, pedig nem látjuk őket. Ugyancsak Elizeusnak az életébe szeretnék visszanyúlni, hogy amikor az ő városokat körülvette az ellenség, akkor ő látta azt, amit a szolgája nem látott. És imádkozott azért, hogy a szolgája is lássa azokat a tüzes lovagokat, szekereket, amik az ő ellenségeiket körbevették, és túlerőben voltak az ellenségeiknél. És amit nem látunk most is, pedig valóságosak, az angyalok, vagy akár az ördögnek az angyala is itt vannak, és próbálnak bennünket vagy az egyik, vagy a másik oldalra biztatni, hogy mit tegyünk és melyik oldalon foglaljunk állást. De amit tapasztalunk, az sem biztos, hogy valóság. Ugyanis sokan szokták mondani azt, hogy hiszem, ha látom. És akkor föltenném a kérdést, hogy vajon melyik a nagyobb? A hold vagy a csillag? Kinézésre úgy néz ki, hogy a csillag a sokkal kisebb, de a hold nagyobb. De mi magunk nem mértük le az átmérőjét egyiknek sem. De tudjuk azt, hogy a hold nagyobb, a csillagok pedig tehát látszatra, de pont fordítva van a valóságban. A szemünket nagyon sok minden becsaphatja. Nem tudom, hogy voltatok-e már olyan helyen, ahol tévéket árulnak és kiraknak ilyen 3D-s szemüveget, meg lehet nézni, hogy működik. Vagy esetleg moziban. Az mi már nem is 3D, hanem 4D, hogyha az időt is hozzáveszünk negyedik tényezőnek. Vagy a hallást ugyanígy be lehet csapni az 5.1-es hangrendszerre. Lehet hallani, hogy lent, föl, alul, elől, hátul, bárhol vannak, és ez mozog és dinamikus változásban van. Vagy a tapintás, szaglást nagyon könnyen be lehet csapni. Egy bibliai történet, Jákob becsapta az apját, és azt mondta, hogy hát igen, a tapintása és az illatra Ézsau, de a hangja nem az. Ízlelés. Itt is sok olyan dolog van, ami az egyiknek sós, a másiknak nem, és mind a kettőnek igaza van. Mind a kettő valóság, de mégsem ugyanaz. Akkor hogy lehet ezt közös nevezőre hozni? Ezek az érzékszervek becsapásai voltak. Tehát az, hogy a külvilágot hogyan érzékeljük, de ezeket a jelzéseket hogyan dolgozzuk föl, az még egy külön kérdés. Tegyük fel, hogy jók az érzékeink, érzékszerveink, de kicsit hibás a gondolkozásunk, és ahogy leképezzük a világot magunk körül. Például fóbiák, amikor az előbb beszéltem, pókok, kígyók, tollas állatok, vagy bármi más, ami, vagy a tömegtől való félelem, vagy az egyedüléttől való félelem, vagy bármi más, ami bezártságtól, klausztrofóbiában meg egysebek. Tehát ezek mind azért fölléphetnek, és az lehet valóság annak az embernek a számára, hogy az úgy van, de közben pedig nem. Mik lehetnek még? Például nagyon sok ember van, aki visszatekint a múltba, és abból táplálkozik, és abból él. Vannak, akik állandóan a jövőre gondolnak, hogy hogy lesz majd, és akkor előre már félnek, aggódnak, hogy is lesz a következő napokban.
Vörös Marti írja a Merengőhöz című versében, hogy ábrándozás az élet megrontója, mely kancsalul festett egekben néz. És nagyon jól leírja azt, hogy tényleg kifesti magának az ember azt, amit az érzései, gondolatai diktálnak, de a valóság pedig ettől különböző. És akkor úgy tűnik, hogy a jelenben lehet igazából élni, és a jelenben lehet a valóságot legjobban megtapasztalni. Én úgy gondolom, hogy ezt is át kellene húznunk, ezt a kijelentést, mert a számítógépes játékok, a Facebook, az egyéb ilyen elektronikai kütyük, azok mind arra veszik rá az embert, hogy végül is a világtól elvonatkoztatva éljen egy olyan burokba, ami nem igaz. Ha ennyi minden becsaphat bennünket, akkor tulajdonképpen mindent megkérdőjelezhetnénk, ami bennünket ér, és tapasztalunk, és hogy hogyan gondolkozunk. Hihetek akkor bárminek is ebben a világon? Úgy gondolom, hogy igen. Ennek a feltételei egyrészt a tiszta gondolkozás. A Biblia számos helyen hívja fel figyelmünket erre. Péter apostol első levele, 4. fejezet, 7. vers, mértékletesek és józanok legyetek. Vagy a Tesszalonikai levélnél, éberek és józanok. Vagy a 2. Timóteus 1:7-ben, mert nem félelemnek lelkét adott nékünk Isten, hanem erőnek, szeretetnek és józanságnak lelkét. És ez volna a gyerekeknek is egy fontos gondolat, hogy nem félni kell, nem a félelemnek a lelkét adta nekünk, hanem még egyszer olvasom. Erőnek, szeretetnek és józanságnak a lelkét. Könnyűnek tűnik ezt betartani, hogy hát nem iszunk, nem dohányzunk, nem élünk drogokkal, és akkor tulajdonképpen minden rendben van. Tehát nehéz azért dönteni olyan kérdésekben, ami majd ezután fog ránk válni, és ettől sem kell félni. Isten bennünket fölkészít arra, hogy amikor a szombat és vasárnap közt kell dönteni, akkor dönthetünk élet és halál, vagy ha úgy tetszik, halál és élet között. Ki mit tart életnek, és melyik napot tartja a halálnak. Hogyan gondolkozunk ezen? Mi a valódi élet? Mi a valóság és igazság? Az attól függ, hogy hogyan nézzük. Ugyanis Jézus mondja a következő szavakat Márk evangélium 8. fejezet 35. versében, mert valaki meg akarja tartani az ő életét, elveszti azt, valaki pedig elveszíti az ő életét, én érettem, és az evangéliumért megtalálja azt. Mi a valóság, és mi az élet? És ezek nagyon olyan dolgok, amelyek relatívak és tőlünk függnek, hogy mit tartunk életnek, és mit tartunk halálnak. A másik dolog a gondolkozáson kívül az, hogy le kellene ellenőrizni az érzékszerveinket, hogy jól működnek-e. Vagy például jó tudatállapotban vagyunk-e. Szokták mondani azt, hogy csípjél meg, hogy igaz-e, amit látok. És akkor ez leellenőrzi, nem kell megtenni természetesen. Tehát ez mutatja meg azt, hogy tényleg most jól látom, jól hallom, jól gondolom, és hogy az, amit leképeztem magamnak a külvilágról érzékszerveinkkel keresztül, az valóban az-e. És amikor a kettő együtt működik, akkor már megközelíthetjük azt, hogy a valóságot tapasztaljuk és érzékeljük. De még ez sem lehet az igazi valóság. Ugyanis egy balesetnél a rendőrök nagyon sok, tehát minden tanút meg szoktak hallgatni, hogy hogyan látta. Mert más szemszögből másképpen látszik. Lehet, hogy az egyik ember takarás miatt nem lát olyan fontos dolgokat, amelyek az igazság kiderítésében nagy szerepet játszanak. Más szemszögből másképpen látszhat egy esemény. Azért néha egy-egy ellenőrzést is beiktathatunk, hogy jól érzékeljük-e, jól gondolkozunk-e.
És ezt mondhatjuk el, ahogyan én látom, és ahogyan én gondolom ezeket a dolgokat. De a nagy kérdés az, hogy vajon Isten hogyan lát és hogyan hall bennünket. Hogy megbízhatunk-e az ő érzékelésében, gondolkozásában, a világról való információkat hogyan fogadja be és dolgozza föl. Én úgy gondolom, hogy ő érzékel és tapasztal legtökéletesebben ebben a világegyetemben. És mindent tud és mindent érzékel. Mindent ő teremtett és ő tart fent mindent. Nem omlott össze a világ. Ezért mondhatjuk azt, hogy Isten mindent jól, tökéletesen érzékel és gondolkozik és cselekszik. Ezért a világunk, amit mi tapasztalunk, az fönnáll még úgy, ahogy mi nagyjából érzékeljük. Tehát, mint ahogy mondtam, nem biztos, hogy megbízhatunk benne, de amit tapasztalunk, az jó. Példabeszédek könyvében olvashatjuk a 8. fejezet 14. versében a következőket. Azt mondja Isten, enyém a tanács és a valóság, én vagyok az eszesség, enyém az erő. Hogy lehet az, hogy a valóság az, mintha egy megfogható valami lenne, nem pedig egy fogalom, de nem is egészen fogalom, hiszen valóság az, hogy itt az asztalra támaszkodok egy picit, látlak benneteket. Azt mondja, hogy enyém a tanács és a valóság. Kicsit emlékeztet József Attilának azokra a gondolataira, vers részletére, amelyben azt mondja, hogy a távolságot, mint üveggolyót megkapod. Mint az, hogy kézzel foghatóan lehetne érzékelni a valóságot is, hogy az itt van, és az az övé. Valóság az, hogy Isten minden égitestnek tudja a nevét. Igen. A 147. Zsoltárban olvashatjuk azt, hogy mindnyájukat nevéről nevezi. Valóság az, hogy messziről érti a gondolatainkat. Igen, az. Olvashatunk arról is, hogy a hajunk szálát is tudja, hogy mennyi van. És nem tudom, hogy mennyire örülhetünk annak, és nem tudjuk igazából fölfogni, hogy ő létezik, teremtett bennünket, fenntart mindent, megváltott, és üdvözíteni szeretne mindannyiunkat. Annak a tanulmánynak a címe, amiből idéztem, az ez volt, hogy ideje már, hogy az álomból felserkenjünk. Szeretném, hogyha a 2014-es év nem csak a közösség lenne, hanem lehetne az is, hogy a fölébredés. Nem tudom azt, hogy ettől sem kell férni, hogy vajon a politikai választások az év első harmadában, vagy után hogyan fognak történni. De gondoljuk végig azt, hogy igazából földi szemmel nézve semmi jó nem várható. De annál inkább számíthatunk Isten segítségére, aki minden szeretne nekünk megadni ahhoz, hogy üdvösségre juthassunk. Van egy ilyen magyar közmondás, vagy szólásmondás, ahol nagy a szükség, ott közel a segítség, vagy valami hasonló. Tehát, hogy Isten annál inkább megsegíti az ő népét. Ha nem ébredünk fel idejekorán, nem lesz olajunk a lámpásba. Ha nem változunk a langymelegségből, akkor nem lesz életünk. Ha nem cselekszünk, nem lesz jelenfejlődésünk. Minden ha fennmarad, akkor nem a valóságban élünk, hanem egy álomvilágban. A valóság az, amit szeretne Isten nekünk átadni. Ugye az alapigénk így szólt, hogy mert a világosságnak gyümölcse minden jóságban, igazságban és valóságban van. A bevezetőben említettem azt, hogy mind a háromra szükség van arra, hogy a világosságnak a gyümölcse az létrejöjjön az életünkben. Tehát jóság plusz igazság plusz
valóság, az a világosság gyümölcse. Ha hiányzik az egyik, akkor baj van. Tehát ha megvan csak a jóság és az igazság, akkor elméleti gyümölcsök léteznek, csak ha ugyan azok is léteznek. Vagy mit ér az igazság és valóság jóság nélkül? Akkor egy kegyetlen világot kapunk, amelyben élhetnénk. Jóság és valóság lehet-e igazság nélkül? Úgy gondolom, hogy ez sem. És talán, sőt biztosan elmondható, hogy szükségünk van mindhárom dologra, hogy ne csak álmodjuk arról, hogy tele lesz a gyülekezet, hogy cselekvőképes munkásai lehetünk Istennek. Szükséges mindannyiunknak valóságban megélnünk mások megsegítése érdekében az igazságot és a jóságot. Azon is, azt, annak is megpróbáltam utána járni, hogy vajon az emberi fogalmak mit mondanak, vagy egy az értelmező kis szótár arról, hogy mi a valóság. És azt mondja, hogy ami létezik, és ami a világban végbe megy. Hát az, ami érzékelésünktől függetlenül lejátszódnak folyamatok, és megvannak olyan dolgok, amelyek, ha tudunk róla, vagy ha nem tudunk róla, attól függetlenül ott van. A kérdés az, és az volt ennek a gondolatmenetnek a lényege, hogy mi hogyan gondolkozunk, hogyan érzékelünk, hogyan tapasztalunk, és milyen forrásokat fogadunk el igazán hitelesnek. És még befejezés felé közeledve szeretnék két igét felolvasni, erre emlékeztetni mindannyiunkat. Az egyik az, Efézus beliekhez írt levél 4. fejezet 24. versében van, és felöltözzétek amaz új embert, amely Isten szerint teremtetett igazságban és valóságos szentségben. Ugye a tanulmányunk mondta az, hogy önző szív is cselekedhet jót, és féken tudja tartani magát, de itt azt mondja, hogy valóságos szentségben, valóságos elkülönítés Isten számára, amit szeretne elérni. Majd Példabeszédek könyvében olvashatjuk azt, hogy az igazaknak valóságos jót rejteget. Mi a valóság? Ha a Jelenések könyvének az utolsó két részét elolvassuk, akkor azt nagyon sok ember úgy gondolja, hogy mese. De nem az. Szeretnék rámutatni arra, hogy itt is a valóság, a realitás az kőkeményen benne van ezekben a dolgokban, és szó szerint kőkemény dolgokról lesz szó. Ugyanis, ha a városnak a leírását elolvassuk, akkor azt olvashatjuk, hogy megmérte a várost. Olvasom a 16. verset a 21. fejezetből. És a város négyszögben fekszik, és hossza annyi, mint a szélessége, és megmért a város veszővel 12.000 futamatnyira, annak hosszúsága, szélessége és magassága egyenlő. Ebből, hogyha a magasságot veszük, és kiszámoljuk, hogy egy futamat körülbelül 200 méternek vehető, akkor én számításaim szerint ez 2400 kilométert jelent. Miből kell lenni a falnak abból akkor, hogyha ezt az iszonyatos mennyiségű súlyt, tömeget meg kell, hogy tartsa? Nézzük meg. A 18. vers. Kőfalának rakása jáspisból volt, és a ékesítve voltak mindenféle drágakövel, első jáspis, második zafír, harmadik hálcedon, stb. Sorolja végig. És én úgy tudom, hogy bizonyos drágakövek a gyémánt utáni legkeményebb anyagok, tulajdonképpen kristályos alumínium oxid, csak attól függ, hogy mivel van szennyezve, lehet piros rubin, vagy zöld smaragd, és egyéb anyagok. Tehát ha leírást olvasunk, tehát elolvasok ezt a leírást,
és úgy gondolnánk, hogy ez nem valóság, akkor gondoljunk arra, hogy itt építészeti vonatkozásai vannak annak, hogy ez a fal meg fog állni. És nem angyalok fogják tartani, nem Isten hatalma, hanem a fizika azt tudja, az elvégzi, és képesek ezt az óriási súlyt elviselni. Az igazaknak valóságos jót rejteget. És vannak olyan leírások, amelyek talán a mesébe illenek, de ez a mi fizikai valóságunkon túlmutató dolgok, amelyet még nem tudunk fölfogni, nem tudunk értelmezni. De valóságos jó, ha Istentől jön, elhihetjük neki, hogy az igazi, és az úgy lesz. Ideje már a valóságnak, az álomból való felkeltésnek, mert most közelebb van hozzánk az üdvesség, mint amikor hívőké lettünk. És a 2014-es évvel, egy évvel megint közelebb került hozzánk Jézus eljövetelének, nem csak az ígérete, hanem az, hogy el is fog jönni. Éljünk úgy, hogy a valóságban, a mában éljünk, és a holnapnak is az örökké valóság számára. Amen.